Sziasztok! Szeretném előadni a törzsadatkezelő dalát, úgyhogy fogadjátok sok-sok szeretettel. Van egy álmom, elkészül a rendszer idén nyáron, a projektet szeptemberben zárom, extra bónuszt a számlámra várom. Ó, MDMS, törzsadatot csak ebben keres. Ó, MDMS, így lesz a cég sikeres. De van egy tényem, rendszer nem készült el idén télen, dolgoznak már rajta 14-en, kéne még rá 3 ember szégyen. Ó, MDMS, törzsadatot ebbe ne keres. Ó, MDMS, miért nincs még kész az FS? Ó, MDMS, törzsadatot ebbe ne keres.